Na, szevasztok srácok, üdvözlök mindenkit a mai videóban. Ez a videó el fog térni a különböző tutorialoktól, méghozzá azért is, mert hogy egy új dolog került be a szerverre, amit szintén még ki sem tudtok, hogy mi az, de vágjunk is bele. Az első dolgotok, hogy menjetek fel a Discord szerverre, link a leírásban, majd pedig igazából csak be kell mennetek, ellenőriztessétek magatokat egy kóddal, amit a bot küldött, és benn vagytok, illetve hát ugye az SS kereteket ki is látjátok, amikor bejöttök, csak új random és ellenőrzés alatt rangotok van. Na de, az SS keretek mi is ez az SS? Ugye sokan kérdezhetnek, hogy mit jelenthet az. Olyan dolog, amivel ugyebár ellenőrizni tudunk titeket, hogy van-e a gépeteken csalás például, vagy nincsen, és ez a program annak megfelelően fog minket segíteni, hogy tudunk, hát nem turkálni, mert azért az mégsem egy jó kifejezés, nem is arra van ez az alkalmazás, hanem be tudunk nézni a gépetekbe, ami azt jelenti, hogy ha engedélyt adtok rá, már pedig muszáj, hogyha SS kérnek, akkor engedélyt adtok rá, akkor a moderátoroknak, persze staffónak vagy tulajdonosodnak jogukban áll megnézni a gépedet, hogy van-e rajta bármilyenféle fajta csalás, autóklikkel, stb. Ezt egy külön programokkal fogjuk majd megoldani, néha egy programot le is fogunk majd tölteni gépetekre, azokat a később, hogyha megvan az ellenőrzés, akkor nyugodtan le lehet törölni, viszont amikor letöltünk valamit, akkor nem kell megijedni, ez csak egy ilyen úgynevezett ellenőrző ö, applikáció, ami segítségével le tudjuk ugye szkennelni a gépeteket, hogy van-e rajta valami csalást érzékelő dolog. Ez végső soron nem menne ez a dolog, akkor még van egy csomó próbálkozási módunk, szóval hogyha kifogynánk a szökletekből, már akkor is meg lenne ez a család, szóval igen. A lényeg az, hogy ez egy nagyon bebiztosított módszer, külön nekünk le is van írva az adminoknak, hogy hogyan kell, mit kell beírni, stb. Hogy elfelejtsék, és bármi csalót is látunk majd fent a szerveren, azokat egyből SS-elni fogjuk. A másik dolog, hogyan fogunk titeket SS-elni? Első dolog az, hogy egy staff móddal, ugye egy staff pluginnal le fogunk titeket freezelni, vagyis le fogunk fagyasztani titeket, hogy ne tudjatok megborzolni, aminek következtében csak is per M-ben, vagyis per message-ben tudunk írogatni. Ugye a moderátorok vagy staffok, vagy persze nyilvánvalóan tőlük fognak rátok írni, hogy csalunk-e, stb. Meg kell ezt kérdezni, csaltok-e, és a válasz igazából szerintem igazából mindegy, viszont hogyha tényleg azt látják, hogy csaltok, és azt mondjátok, hogy nem, annak fejében, annak hát oka miatt, ugye mivel azt mondtuk, hogy nem, vagyis másképpen hazudtatok a hitünk szerint, ezért kérje fogunk egy SS kódot. Na most, hogyan kell az SS kódot úgymond megírni vagy leírni? Ez egy nagyon egyszerű dolog, felmehetek mondjuk erre az anydesk.com-ra, amit beköltünk, és letöltitek ezt az Anydesk-et. Igazából Windows-et töltsétek le, szerintem az a megfelelő, megnyitjátok ezt az exe fájlt, majd pedig itt be is jött már egyébként, tudom, hogy ez nekik így fogja bejönni vagy sem, nekem így jön be, és itt van ez a kód, amit erre csak rányomtak, és ki is van másolva konkrétan, szóval igazából nagyobb ennyi, és az lesz majd a lényeg, hogy az lesz itt, hogy új kapcsolatot fogunk beteremteni hozzátok, ami azt jelenti, hogy pász, egy férjemtam. Az azt jelenti, hogy mondjuk ide be fogjuk írni mondjuk a kódotokat, mondjuk, ugye amit küldtek kódot, és majd engedélyeztetnetek kell a dolgokat, mondjuk én ide ezt bemásolom, és mint látjátok, ilyen fognak megjelenni például. Na, az olyan helyzet, hogy ezeket itt engedélyezni kell, ugye, és el kell fogadni ezzel. Lehet itt üzeneteket is csinálni, meg ilyenek, de ezt is hagyjuk. Szóval engedélyezzük, igen, engedélyezzük, elfogadjuk itt a Defender, stb. És igazából, ha minden igaz, akkor ennyi. Szóval elméletileg, hogyha minden igaz, akkor most
így bizony. Ugyebár itt mindenféle nyomkodni, stb. De mondjuk egy picit azért érdekes szerintem. Viszont ezt most így nem igazán tudom nektek megmutatni annyira jól. Viszont, hogyha valami másik játékost néznénk meg, akkor be tudnám itt mutatni. Olyan. Akkor ide lejöttök mondjuk, és akkor lehet egy befejezés. Fontos, addig nem fejezhetitek be a munkamenetet, vagyis magát a menetet, ameddig nincs kész az SSL-és. Nyilván, és hogy esetleg ez megtörténik, befejezitek és lejöttek a szerverről, akkor több bant is fogtok kapni, mint mondjuk, nem is tudom, mondjuk egy hét, tehát lehet mondjuk, hogy adunk nektek ilyen 27 napot, vagy mit tudom én, 2 hetet, stb. Szóval az megduplázódik az a bizonyos bannolási idő, úgyhogy semmiféleképpen ne. Inkább igazat mondjatok, mert ha bevalljátok, akkor elosszuk ezt a számot 2-vel, és annyi napot fogtok csak kapni. Bant, vagyis hogyha mondjuk esetleg ugye egy hét lenne egy alapjátékosnak, hogy amit ugye bannoljuk, mert hozzá nem ment át SSM. Hogyha te mondjuk bevallod, hogy csalsz valóban, hogy makrot osztasz, hogy bármilyen segédprogramot, akkor csak 5 napot fogunk nektek adni, mert ezt elosztjuk 2-vel ezt a 10-es számot. Szóval igen, ennyit kell tudni róla, és igazából ennyi. A többit meg majd elég fogjuk intézni nyilvánvalóan. Mi, adminok, moderátorok, staffok, tulajok, szóval, ja, nagyjából ennyi. Egész. És jó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tudtam nektek ebbe segíteni, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és a legfontosabb dolog, csak is úgy léphettek fel a szerverre, hogy ez megvan. Tehát ez feltétlenül legyen nektek letöltve ez az applikáció, mert 3 percetek lesz kódot leírni Messenger-be, ami azt jelenti, hogy nagyon gyorsnak kell lenni, tehát itt, hogy csak megnyitjátok, aztán utána már egyből írjátok is a kódot. Szóval ja, ennyi. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, like, csengő, sziasztok!